Sziasztok, na jó, 12 vagyok. A térképünk Fjords, a tank egy Panther 2-es, a parancsnokát pedig Border Violatornak hívják. A Panther 2-esről elég kevés csata került feltöltésre a repi oldalamra, összesen 4 darab, ugye a 9.18-asok közül pedig Border Violator, aki elküldte nekem ezt a repit. Azért ragadom meg az alkalmat, hiszen a Panther 2-esről mindez idáig nem készítettem semmiféle elemző videót. Ugye egy az egyben veszem a hangot, tehát van rá lehetőségünk, hogy a tankot körbejárjuk, illetve bármit körbejárjunk. Az azt jelenti, hogy nem pont arra gondolok, hogy így körbe lehet mustrálni, és így elmondunk dolgokat, hanem megpróbálom képileg is illusztrálni a tankra vonatkozó adatokat. Pontosabban megmutatom nektek, hogy milyen oldalakon szoktam és miként szoktam bogarázgatni, amikor elkészítek egy ilyen kommentes videót, és a tankoknak az adataival jövök. Na hát akkor állítsuk meg itt ezt a csatát, és akkor járjuk körbe a tankot, ugye pont a másik német 8-as médiummal össze tudjuk hasonlítani, hát ugye sokkal nagyobb ez a szívószálszerű ágyú, mint a másik az indián pénzén. Na tehát lépjünk ki a csatából, és majd innen fogjuk folytatni, miután befejeztük a tank körbejárását. Na tehát akkor itt vagyunk, ez az az oldal, amit szoktam használni, ez a tanks.gg. Ide ha beléptek, akkor majd kaptok egy ilyen tech tree-t, és ebből vagy lehet választani pontosabban, és akkor itt kiválasztjátok, amilyen tankra szükségetek van, amiről információt szeretnétek megkapni. Ugye szoktam bogarázgatni a Wargaming oldalán is, de ott ugye hát nem mindig napra készek, megmondom őszintén, tehát nagyon meglepő, hogy pontosabb, jobb adatokat sokkal könnyebb megszerezni más oldalakon. Na, tehát én ezt az oldalt részesítem előnyben. Hogyha behívjátok a Panther 2-esnek az adatlapját, akkor ugye láthatjuk ezt, hogyha egy 100-as legénységet beültettek a tankba, illetve ha összeraktátok a tankot a képen, hogy top legyen mindene, akkor hogyan is muzsikál, hogyan is szerepel. De természetesen azért ugye nem rögtön ezzel a tankkal kezdünk a játékba, hogy belépünk, hanem ugye fokozatosan fejlődünk, illetve visszük a legénységet is tovább. El szoktam mondani, hogy milyen felszerelési tárgyat, milyen képességet, illetve milyen fogyóeszközöket választunk a tankra, ugye ezt itt meg is tehetjük, ugye itt van hely arra, hogy ezeket szépen bepakolgassuk, valamint még itt a legénységi képességeket is ki tudjuk választani. Akkor most nézzünk egy másik oldalt, ahol szoktam ezeket a képességet, illetve felszerelési tárgyakat, illetve mindenféle információt szerezni a tankra. Ez egy ilyen statisztikai oldal, ez a Wade Bad Bandict, na mindegy, szóval majd elolvassátok, vagy az is lehet, hogy a videó alá kiteszem majd, hogy lehessen rá kattintani. Megmutatom, hogy hogy kell keresgélni ezen az oldalon, mert igazából nem egy rögtön adja magát a dolog. Az a lényeg, hogy itt van egy ilyen statisztik nevű dolog, és akkor itt keresünk tank statisztikákat. És akkor még tovább is keresgélünk, ugye 8-as medről van szó, tehát kérjük a 8-as tankokat, illetve kérjük a médium tankokat. Ezen dolgok alapján lehet őket sorba, illetve statisztikailag rendezgetni őket, hát mi kérjük a pontosságot. És akkor meg is jelent a játékban lévő 29 darab 8-as mednek a statisztikája pontosság alapján, tehát megnézhetjük, hogy a Loren 40T az első, illetve meg tudjuk nézni, hogy a T44-es a legutolsó, tehát a játékban ez a legpontatlanabb. Ugye a feltöltött csatákat veszi alapul, illetve ez alapján rendezgeti őket, valamint ugye itt, hogy hány százalékos volt a találati arány. Na, tehát minket ugye a Panther 2-es érdekel, ami jelen esetben, illetve most aktuálisan a 7. helyet foglalja el. Ha rákattintunk a nevére, akkor ugye most már egy olyan statisztikát tudunk kapni, amely maga a Panther 2-esre vonatkozik, ugye mindenféle jobbnál jobb dolgokat
szehetünk, illetve most lázgathatunk, akit ez érdekel, de én mondjuk nem szoktam, csak ebből a hárommal szoktam itt foglalkozni, ugye ezeket szoktam nektek elmesélni. Ugye akik feltöltik, ugye valamilyen szinten szétszedik őket, illetve csoportosítják, itt láthatjátok olyan a hagyományos játékosokat, illetve az unikumokat, hogy ki, hogyan és milyen képességet használ a tankra. Azért ugye nagyjából látjátok, hogy megegyezik a százalékos arányba, tehát azért mindenki ezen az irányba megy. Én azért szoktam mondani néha napján azt, hogy a nagyok mit kérnek rá, tehát én akkor ő rájuk gondolok, akinek a statisztikájuk azért, mit tudom én, erősebb, tehát egy kicsikét mérvadóbb. Na szaladjunk gyorsan végig, hogy a Panther 2-es a milyen képességeket igyekezzetek megszerezni, illetve aki ebbe az irányba indul, akkor folyamatosan ezeket fejlesz-e. Ugye az első a javítás, a második a bia, álca, hatodik érzék, helyzetfelismerő, pillanatkép, biztonságos elhelyezés. Ez a lövés segítő, most érte nem jut eszembe a magyar neve, ugye ez a tűzoltó, ez pedig a felderítő, majd például ez az offroad vezetés, és itt pedig a kuplung égető, tehát egészen 60%-tól közel 4%-ig jutottunk el. Akkor nézzük, hogy milyen fogyóeszközöket, ugye egy kis javítót, egy kis első segélycsomagot, illetve itt van egy kis különbség, ugye átlagosan csak 41%, még az unikumoknál pedig 53% használja az automata tűzoltót. És akkor a felszerelési tárgyak, töltésgyorsító, vertikális stabilizátor, fokozott szellőzés vagy ventilátor, illetve távcső. Láthatjátok, hogy a harmadikat körülbelül 45, illetve 32%, 33% arányba osztódik meg. Na tehát akkor összeszedtük, hogy körülbelül milyen képesség, illetve milyen felszerelési tárgyak kellnek, és akkor lépjünk vissza az oldalra. Itt láthatjuk a tanknak az alaparatait, és akkor most dobáljuk be ezeket a dolgokat. Ugye volt egy töltésgyorsító, volt egy vertikális stabilizátor. Ha meg lesz a bia, akkor én mindig úgy csináltam, hogyha a bia meglett, akkor én ugye a ventilátort lecseréltem mindig távcsőre. Én szeretem, ha médium tankkal messzire, hosszan, erőteljesen lehet ellátni, hiszen nagyon sokat segít abba, hogy előbb vedd észre az ellenfelet, és még ő ne is tudja róla, de már meg tudtad lőni. Ugye itt vannak a fogyóeszközök, hát ha rakhatunk be csokoládét, de azt ne rakjunk, hiszen azt nagyon ritkán használnak az emberek. Ugye akkor kértünk egy kis javítót, kérünk egy kis elsősegélyt, illetve egy automata tűzoltót. Ugye ez, hogyha leveszitek, akkor itt ugye lehet látni ezt a 20%-a tűzesélyed, ha berakjátok az automata tűzoltót, ez egyből leesik 18-ra. Tehát ez ebben is segít. Akkor nézzük átca. Felderítő, ez nem túl nagyot ad hozzá, de azért ad, illetve helyzetfelismerő. Hát most tulajdonképpen nekünk ez elég is így nagyjából. Na tehát megvan ez a hosszú 8,8-as L100-as, az a nagyon hosszú szívószál ágyút veszi alapul, ugye ez a 9-es szintű ágyú, tehát ezzel leszünk igazából toppok. Nézzük, hogy akkor ez hogy is muzsikál, ugye itt láthatjátok a sebzést, a 223, az átütése az APC lőszernek. Itt látjátok a töltésidő, ez körülbelül 6,7 ezen felszerelési tárgyakkal, illetve képességekkel, a célzásidő, illetve pontosságot. Akkor láthatjátok a lövedéksebességét, 1150, 60 darab lövedék fér összesen, vagy lőszer fér az egész tankra, és ennek itt van még az ára is. Nézzük ugye a sebességet, az 55, illetve 20-szal lehet tolatni. Nagyon fontos még ugye az ágyúsüllyedés, ez 8 fok lefelé, illetve 20 fok felfelé. Itt láthatjuk a testpáncélzatot, illetve a toronypáncélzat, a test ugye 100 előről, 60 oldalról, 40 hátulról, a torony a 120 előről, itt egy nullát ír, de hát ilyen nincs igazán, az ott 60 mm, illetve 60 a hátoldal, ugye 1500 a HP-ja, és akkor itt láthatjuk a ezen képességekkel, illetve felszerelési tárgyakkal a második torony, amelynek 390 a látótávolsága, azt ugye 456-ra lehet javítani.
Mi van még ezen az oldalon érdekes, itt van egy 3D modellt láthatunk, illetve ha egyel arrébb kattintunk, ugye ezt körbejárhatjuk mindenféle irányból, akár alulról, hátulról, mindenféle irányból megsasolgathatjuk. Ugye itt ez az első páncéllemez, és ennek is most megnézhetjük a vastagságát, mint látjátok, ez ilyen 148, illetve 142, tehát ilyen 140 környéke a döntés véget, ami azt jelenti, hogy itt ezt nyugodtan, illetve könnyedén be lehet lőni. Az alsó lemez az olyan 96-97 mm. A cső mellett ez a páncél rész, hát ugye ez egyáltalán nem egy ilyen vastag, tehát ez szemből egy ilyen 123 mm környéke. Itt ugye le van a torony csapva, ha ezt szemből meglövik, akkor itt mutatja, és hogy ez egy lepattanót fog eredményezni. Ugye 175 mm vastag, ugye a döntés véget, ugye a matematikában ezt ki lehet számolni, de ez legtöbbször lepattanó lövés lesz. Nézzük az oldalát. Az oldala az pedig olyan 65-70 mm, hát inkább csak 68-65, a toronypáncél is körülbelül annyi. A hátulja pedig ugye 62, illetve 65, attól függ a hátoldala pedig 42. Ugye ez is egy picit döntve van, tehát tulajdonképpen szemből ezt a tankot bárhol lehet sebezni, talán itt a cső mellett ez a jó kis lila rész, ami egy ilyen az ágyúnak a, nem is tudom, hogy ezt hogy hívják, ugye ezt hívnánk mondjuk lövegpajzsnak, tehát itt elnézést, tehát ezt hívnánk lövegpajzsnak, de ugye itt ezt arra ugye nem lehet beszélni, hiszen ez egy ilyen sokkal vékonyabb. Tehát ez a rész egy ilyen 280, de ugye ez is lepattanót fog majd eredményezni, hogyha véletlenül ezt eltaláljátok. Na. Hát körülbelül ennyi, ugye még itt lehet válogatni, hogy ugye a játékban körülbelül ilyennek látjuk, ezt meg lehet nézni. Ami még másik, van egy ilyen oldal, ez a votinfo.net, minden bizonnyal többen használjátok, innen szoktam megnézni, hogy a tankon ugye be vannak jelölve azok a részek, hogy hol milyen sebesülést érhetünk el, vagy sebzést, pontosabban nem sebesülést, sebzést érhetünk el, illetve hogyha oda lövünk, akkor vagy hova lőjünk, hogyha valakit akarunk benne pusztítani, ugye a fehér a lőszer, a narancssárga a legénységi tagok, a zöld szintén sebző találat, a vörös pedig az erőforrás, benzin, motor, meg ehhez hasonló kuplung, váltó, vagy nem is tudom, mik vannak még ott itt. Az a másik oldalon itt is láthatjátok, hogy a lőszerre kezd, itt a legénységi tagnál töltőt, hogyha itt oldalba csapják, akkor bizony megy a töltő, hátul a motor részt. Nézzük előről, ezen a keskeny részen itt nem tudom, hogy milyen csövek vannak, az a lényeg, hogy itt tönkre lehet tenni a tankot, akár ki is lehet gyújtani, arról van szó. Itt helyezkedik el a vezető, tehát őt itt lehet lelőni, hogyha éppenséggel ide betaláltok, ez a kis kémlelő nyílás alatt, ugye ő itt kukucskál, ha ide durrantatok egyet, akkor lehet, hogy még őt is elintézitek. Nézzük hátulról, itt pedig ugye a bal oldalát kell lőni hátulról, hiszen itt lehet a legénységi tagokba sebezni, illetve az egész hát részét, hogyha meglövitek, akkor tönkre lehet tenni az erőforrást. Hát nagyjából ugye ilyen statisztikai adatokat szoktam megosztani veletek, illetve innen guberágatom a dolgaimat. Itt érdemes ránézni ezek az oldalakra, főleg akkor, hogyha egy tankot, egy új tankot akartok a garázsba, és hogy körülbelül mit és miként is szereljétek fel, vagy hogy mire mennyi pénzt tegyetek félre. Na jó, hát akkor most ennyi volt, és akkor térjünk vissza a csatára, és akkor nézzük meg, hogy hogyan is zajlott ez a csata fjordon. Tehát itt vagyunk ismét, körbejártuk a tankot, akkor el is indítjuk a csatát. Közben nézzük, hogy milyen a lőszerkiosztás. 47 darab AP lőszer, 10 darab APCR, 3 darab repesz, tehát igazából az AP-t részesíti előnybe. Természetesen azért nagy szerencse, hogy egy 8-as tírbe lehet harcolni, az azt jelenti, hogy itt most mindenki 8-as, tehát nincs is más. És ugye ez megkönnyíti a csatát. Én magam is játszottam a Panther 2-essel, de nagyon régen, tehát igazából a múlt hétre sem emlékszem vissza tökéletesen, hogy mi történt velem.
nem hogy arra, hogy a Panther 2-essel hogyan harcoltam. 190 csata környéke volt, és azután lett meg az E. 50-es. Igazából azt mondják, hogy ennek az ágnak ez a tank a mumusa, tehát sokan nem szeretik. Az ember utána olvasgat, például akik ugye írtak róla mindenféle elemzéseket, azok azt mondják, hogy igazából megkedvelhető tank mindenféleképpen. Mint ahogy látjátok, most sikerült egy nagyon szépet pattintani, valószínűleg, hogy az Emila torony oldallemezére lőtt, és azért hallottuk ezt a pong nevű hangot. Sikerült trekkelni 2.39. Természetesen, amikor 10-es tírbe bekerül ez a tank, akkor egy picit ezekkel a 2.40-es sebzésekkel azért nem lehet olyan nagyon haladni. Tehát még a 10-es tankok meg ugye képesek lőni 500 környékét, 700 környékét, vagy a TD-k például egyetlen egy lövéssel bírják vinni ezt a tankot, mondjuk a nagyobbak. Sajnos oda lett töltő, úgyhogy érdemes javítani. Meg is történt. Nagyon pici látszik a Super Pershingből. Ezért látjátok, összesen eddig 560 volt a lepattanó. Tehát, hogyha el tudjátok rejteni a törzset, hogyha elég messziről lőnek rátok, akkor ugye a torony hajlamos arra, hogy megpattintja a lövést. Ugye meg kell próbálni a tankkal úgy harcolni, mint hogy a medekkel. Szokás ugye oldalba, illetve hátba támadni az ellenfelet. Sebességünk van hozzá, egy kicsit nagy a sziluettje a tanknak, ezáltal ugye nem túl erős az álca érték, tehát elég könnyedén észre lehet venni. Jelen pillanatban a második frag, ismét egy nagyon szép lepattanó. És át is töltött prémium lőszerre. Ugye ezt a tankot legkönnyebben az alján lehet megsebezni, ezt a Chrysler nevűt. 8-as úgymondan bevezetett Grand Final Premium tankot. Az alja is van 220 környéke, tehát igazából a 203-as vagy 223-as, bocsánat, tehát ez pont a határon van, hogy éppen lehet, hogy átlövöd, de az RNG olyat dob neked, hogy egy picit alába adja, akkor nem biztos, hogy megbírod sebezni, és akkor lehet, hogy benyeli a lőszert. Ugye kicsit el is forgatta, tehát egy picit vastagabb is. 259, most egy kicsit nagyobbat adok, mint az átlagsebzés. Illetve meg lett a frag. Tehát olyan túl sokáig nem húzta ez az új masina. Ez a Chrysler Grand Final. Na tehát az AMX csapat, esetve az IS-6-os küzd az ellenfél heavy-eivel, illetve egy T-25-ös van itt a házak között. Nagyon sokan egyszerűen csak átlépik ezt a tankot, ugye nagyon sok XP kell hozzá, hiszen az E50-es az egy nagyon csábító, illetve egy nagyon jó tank, nagyon jól lehet vele harcolni. Hát én igazából azt javasolnám, hogy inkább annyit spórolgassatok, hogy ne kelljen nagyon a vacakabb ágyukkal harcolni, hanem rögtön rá lehessen rakni ezt a szívószálat, és akkor igazából ezzel már lehet boldogulni. Természetesen ez a nagyobb tírben ez a tank egy ilyen ingyen fragnek számít, jó HP-nak, amit le lehet bontani, illetve be lehet húzni. Úgy kell játszani bizony itt. Nem az első vonalban kihasználni ugye a tank pontosságát, és akkor inkább messziről lövöldözgetni. Igris 2, IS 6, valamitől van egy pici takarás, nem lehet tökéletesen rájuk látni. Az IS-6-osnál ez nem sikerült a sebzés, a 299 jött pedig a Tigris 2-estől. VZ 111-es van még ott, egy picit előrébb jön, az alsó lemezére rá lehetett lőni, és akkor mehetett a garázsba. Például a Morfelo barátom nagyon szerette ezt a tankot. Ha Botinfón elolvassátok erről a tankról írt elemzést, akkor
ugye az ő videója van alatta, tehát meg is lehet nézni, hogy ő hogyan használta, hogyan harcolt ezzel a tankkal. Na ott a másik, Hunter 2-es, 219 az elejébe. És ezt beforgatta éppen a track része ment, ahol nem sebezte, viszont egy kritikus találat. 57 HP-ja maradt, amit gyönyörűen lehetett bontani. Na nézzük az eddig elért eredményeket. 2713 a sebzés, 880 a páncél által felfogott, és 375 a spot sebzés. És akkor maradt még egy T25-ös az ellenfélni, aki ott a félszigeten bujkál, majd közben azért figyeljétek az Indian PZ-t, hogy milyen lehetetlen helyen próbál eljutni, egy kicsit ki is emelem. Ott bugdácsoló oldalt valaki felderítette, ugye nem valaki, hanem a T25-ös. És akkor mielőtt még belei ölné magát a vízbe az Indian PZ, reméljük, hogy körbe bír érni ezen a félszigeten, ezen az olasz csizmán. Na tehát valahol itt van ez a T25-ös. Rögtön egy lövés be is kapott tőle. Egy kicsit kiemelem, ilyenkor jobb lenne, hogyha inkább szemből. Ugye oldalról néztük épp, hogy a test oldalán van a lőszerrekesz, és hogyha azt eltalálják, akkor bizony az nem jó. Hajlamos egyébként, tehát hajlamos ezért is, mint ahogy meg is történt ez. Ugye ment oda a lövés valahova. Ugye itt látunk egy lyukat. Vissza is adtuk a képet neki, tehát ez volt a rossz példa, hogy óvatosan. És akkor az Indian PZ csak felgyalogolt. És ez egy ilyen kétéletű úszni is tud, illetve lehet, hogy még repülni is. Na és akkor meglett a hetedik frag. Hát akkor ez a csata körülbelül ennyi volt a tankelemzéssel együtt, majd valahogy igyekszem majd valahogy feltüntetni a borítón ezeket a tankelemzéses dolgokat, nem visszük azért túlzásba, amiről már készült, azt ugye nem bántjuk, ami meg újdonság, arról esetlegesen bemutatom ezt, de most már ti is látjátok, hogy tulajdonképpen milyen oldalakat érdemes használni, és hogyha valaki úgy jobban bele akar mélyedni ebbe a dologba, akkor honnan is guberágassa össze a dolgait, hogy hogyan szerelje, hogyan képezze a tankot, illetve a legénységét. Na hát akkor menjünk egy okéval ki a játékba, és akkor nézzük meg, hogy mit is ért ez, méghozzá itt láthatjuk az eredménylistát. Tehát ez egy tankász, illetve egy Top Gun, ide nyomunk egy tetszés gombot, mert mi vagyunk az adminok, tehát ezt mi megtehetjük mi is. Akkor nézzük a találati arányt, ez 89%-os, hát azt hiszem, hogy igazából nem lehet mondani, hogy pocsékolta a lövéseket. Itt van 3 darab páncél által felfogott, 9 darab kritikus találat, 18 darab páncél átütés és 7 tank lett megsemmisítve összességében. Nézzük a csapatpontot, ugye itt láthatjuk 3582 volt a sebzés, 7 volt a preg, 1418 volt az alap XP. Itt még a kilométert megnézhetjük, illetve a spot sebzést, ami 375 volt. 300 méterről nem is nagyon lőtt, sőt egyáltalán nincs is ilyen, tehát igazából folyamatosan a tűzvonalban harcolt. És akkor nézzük a részletes jelentést, ugye az már annyira nem egy olyan szívderítő, hiszen itt elég jó mínuszokat láthatunk, hiszen nem volt túl nagy az alapkereset sem. Ugye az a pár darab lőszer, amit ki lett osztva, az vagy prémium lőszer, az ugye nem igazából tett jót ennek a csatának. Na, az a lényeg, hogy 27 000 minusszal megúszta. Hát akkor eljött a vége, ugye a szokás szerint köszönöm szépen Border Violatornak, hogy feltöltötte ezt a csatát, illetve megosztotta velünk, és ugye hozzásegített bennünket ahhoz, illetve engemet, hogy elkészítsem ezt az elemzős videót. Nektek köszönöm szépen a figyelmet, Neo12 vagyok, további szép napot kívánok, vigyázzatok magatokra, szervusztok!